a MOL csoport új 10 megawattos elektrolizáló üzemének, tehát zöld hidrogén üzemének az átadóján vagyunk, és ez egy ünnep, egy 2 éves folyamat végét lezáró ünnep, és egy új kezdet, hiszen megkezdjük az ipari méretű zöld hidrogén termelést a Dunai finomító területén. Ez még az út eleje, de nagyon fontos, mert enélkül nem lesz jövő. Ez jelenleg Közép-Kelet-Európában a legnagyobb működő elektrolizáló üzem. Éves szinten 1600 tonna zöld hidrogén előállítására képes, és ez során körülbelül 25 000 tonnával csökkenti a finomító szén-dioxid kibocsátását. Ez egyenlő azzal, mintha egyik pillanatról a másikra 5000-5500 autó szén-dioxid kibocsátása eltűnne az utakról. Ez a fenti rész, ezt külön meg fogjuk még nézni. Egy ipari szintet ugrottunk, eddig a legnagyobb átadott üzem Magyarországon 1 megawattos volt, ez 10-szerese. A beruházás összköltsége több mint 20 millió euró volt, az amerikai technológiai partner a Plug Power is kiemelte, hogy ilyen gyorsan finomítói közegben még nem tudták megvalósítani a beruházást. A zöld hidrogén termelés legnagyobb jelentősége a MOL stratégiában, hogy a karbonsemlegességben a CO2 kibocsátást tudja jelentős mértékben csökkenteni. Ez az inert gáztartályunk, egy tartalékgáztartály, illetve egy tiszta víztartály. Attól zöld a hidrogén elektrolizálás, hogy szén-dioxid kibocsátás mentesen állít elő hidrogént, vízbontásról van szó. Alapvetően a hidrogén mellett egyetlen melléktermék, az oxigén keletkezik, és így egy szén-dioxid kibocsátás mentes eljárásról van szó. Jövőben a mobilitási igények kielégítésére is szeretnénk felhasználni az itt előállított zöld hidrogént, azaz akár tömegközlekedésben vagy árufuvarozásban is lehet használni. Szuper, köszönöm szépen! A jövő, mindig azt mondtuk, hogy egy diversifikált energiamix, ez egy diversifikált üzemanyagmix és egy diversifikált finomítói tevékenységet jelent. A szén-dioxid kibocsátás csökkentése abszolút feladatunk, így a zöld hidrogén üzemeknek kiemelt fontossága van a stratégiánkban.